és a farkas keveredtek Somló Tamás élettörténetével, de szerintem nem tett rosszat a dolognak. Ha végigondoljuk azt, amit eddig mondtál, ugye ráengedted a rolót a nagymamádra, egy szellőzőn végig kúszva bemásztál egy édességboltba, kiugrottál a félemeletről. Erről azt lehet mondani, hogy az Isten is artistának teremtett téged, nem? Oda hogy kerültél? Úgy kerültem az artista képzője, ott a Práter utcában volt ilyen zenei általános, a rendes suli mellett, délutánonként, és akkor apám ad engem beiratott, és hegedültem, és nem tudom, valami oknál fogva a tanáraim az iskolában, a zeneiskolában 2 havonta, 3 havonta kihullottak mellőlem, és apám véletlenül találkozott a Heinemann Sanyi bácsival, aki az artista iskolának a zenetanára volt, és a cirkusznak a karmestere, és apámnak régi ismerőse volt, és kérdezte, hogy nem tudná valakit ajánlani, aki foglalkozna a fiammal intenzíven és hatásosan, mert azt mondták, hogy esetleg muzikális, és azt mondtad, hozd oda az artista iskolába, hogyha felveszik, akkor én fogok tudni vele foglalkozni, és akkor elmentem felvételizni, hegedültem, bukfenceztem, elmeséltem a baltás történetet. Ez már akkor egy sikertörténet volt ezek szerint. Igen, és felvettek. Tehát ez volt a felvételi az artista képzőben. Igen. Jó napot kívánok, elnézést. Nem tudom, jó helyen járok-e. Bocsánat, elnézést. Elnézést, nem tudom, jó helyen járok-e. Édesapám küldött, azt mondta, hogy itt van valami ilyen bohóckodás, és hogy esetleg nekem itt kéne ezt a... Szia, ki vagy te? Szia, Somló Tomi vagyok, Somló Tamás. Jaj, a Somló gyerek, na gyere be, mutasd, mit tudsz. Hát hegedülni. Ugorjál, át tudsz, ide tartom, át tudsz ezen ugrani. Na, próbáld meg ügyesen. Most próbáld meg átbukfencezni. Én nagyon szívesen, csak óvatosan. Fogd meg egy picikét. Nézd ide! Igen. Ezt kapd el a száddal, hopp. Kicsit ügyesebben legyen kedves dobni. Igen. Most közben tudsz valamit játszani? Persze. Üljenek az oroszlánnak a hátára, kis Somló gyerek. Leo, fekszik! Leo, fekszik! Leo! Úgy, fekszik. Üljél rá szépen, ne félj, nem bánta vagy a oroszlán. Nem? Nem, gyere, fogatlan ez már. Jó. Nem tudom, apukám melyik kölyükkel beszélt még. Velem beszélt apukád. Játsszál szépen. Igazából hegedülni szeretek inkább, mint itt most. A fogatlanak szóljon már, hogy felületek én? Jó van, üljél föl, na ennyi Somló gyerek, menjél, Andrának segítsé, tartsod a lábát, jó? Kicsit, aztán majd meglátjuk, mi lesz veled. Jó. Hasonló volt? Igen. Hát tényleg. Ezzel hívják déjà vu-nek ezt a műsort, tudod? Így van. Szép.